Igen. Halló, Julika? Igen. Jó reggelt kívánok, Pap Anita vagyok. Nem tudom, emlékszik-e rám, de sok éve dolgoztunk mi együtt, és nagyon-nagyon fontos ügyben hívom. Ön volt a mesternőm. Én azt akarom mondani, hogy ma reggel én megbocsátottam önnek. És tudja, amikor mi együtt dolgoztunk, maga nagyon szigorú asszony volt. Mikor engem kirúgott, egy olyan lelki törést okozott nekem, hogy én azóta járom a pszichológust. És azt akarom mondani, hogy azt mondta a pszichológusom, hogy muszáj elengedjem ezt a sérelmet, ami bennem van, mert nem tudok így élni tovább. És ma reggel muszáj elmondjam, hogy én megbocsájtom önnek, hogy engem olyan csúnyán kirúgott, és úgy megalázott komolyan, hogy az egész Károly előtt szégyellem magam. De tudja meg, hogy megbocsájtok, mert jönnek az ünnepek, és ezért bocsájtok meg. Meg azért, mert ne járjak annyit. És hol voltam én mesternő? Hol volt mesternő? Hol? Hát a varrodába. Melyikbe? A cipősbe. Merre? Mit merre? De ne haragudjon, de én kiteszem a lelkem, maga meg röhög. De most komolyan, hát nem változik már meg egyszer? De megváltozom. Most az ünnepek alkalmával meg fogok változni. Miért ilyen asszony maga? Miért ilyen kemény? Mondja meg, hogy miért ilyen? Mert ilyen az élet. De nem ilyen az élet, mert maga úgy rúg ki embereket, hogy nem tudja, hogy utána mit okoz benne. Nem tudja, hogy maga jó, hogy szigorú, mert mesternő, de ennyire szigorú. Mindig ilyen volt. És ne nevessen ki, mert azt hiszi, hogy ez vicc. Nekem azt mondta a pszichológus, Emese azt mondta, hogy engedjek el mindent, a gombócokat ki kell sírni, és meg kell bocsájtani. Azért kértem el a számát Andreától, azért kértem el, hogy mondjam meg, hogy én megbocsájtom azt, hogy kirúgott. De higgye, olyan rossz éveim voltak, mert megalázott. De megbocsájtok. Köszönöm. Ennyi? Hát most mit mondjak? Hát azt, hogy nem lesz ilyen kemény mással, vagy nem tudom. Vagy az, hogy egy kicsit simulékonyabb lesz, vagy nem is tudom, na. Nem bántam meg, hogy mindig ilyen domina. Hogy sírjak? Ne sírjon! Kemény vagyok, vagy kemény voltam? De miért ilyen kemény? Most tényleg, hogy nagyon kemény, tudja maga nagyon jól, milyen kemény. Csak nem biztos, hogy mindenki úgy vette, ahogy én ezt a szívemre vettem. Hát sajnálom, volt sok, akiket kitettünk, de nekem is valaki mondta. Jó, de azt gondolta, hogy ez... Tudja nekem, mennyi pénzemben volt 3 évnyi pszichológus? Tudja, mennyit fizettem? De most komolyan nem bántani akarom, mert mondom, hogy megbocsájtottam. De én úgy megalázott, hogy én azt hittem, hogy az életben nem jövök helyre. Én 3 éve ülök azon a rohadt kanapén, és iszom a kávét a pszichológusnál, és mondom, hogy mi a bajom, hogy nem elég, hogy mindenki megalázott, ez volt az utolsó. Lehet nem a maga hibája, amúgy Julika, de maga volt az utolsó, aki engem megalázott ebbe az életbe. És csak azért hívom, mert azt mondta az MSE a pszichológus, hogy hívjam fel, mondjam meg, hogy megbocsájtottam ünnepek előtt, és hogy próbáljuk tiszta lappal. Csak én akartam tudni, hogy miért ilyen kemény asszony maga, mert én még ilyet sose láttam. Hogy így valaki, pak, mész, kirúgsz, nem jó. Hát esküszöm, mint egy maga kapitány, vagy nem tudom, a hadseregbe kéne menjen dolgozni. Terroristákat írtani. Hát, ha még volna, lehet, hogy ott kötnék ki. Hát magának ott a maga, úgy tudja, hogy hívják a kolléganője a háta mögött? Commandante, csak nem tudja a csúfnevét. Így mondják? Most már tudom. Így mondják? Jó. Na, hogy esik ez? Vicces, vagy nem vicces? Na, jól van. Főleg a City Rádiótól van. Igen, hogy jött rá? Hogy jött rá, drága Julika? Jó. Oké, leesett a tantusz? Túl volt a hangod. És leesett a tantusz, Julika? Lehet, de már majdnem a sírás környéke. Komolyan? Jó, egyébként vicc volt. Andrea és Erika szerette volna megviccelni. Miért? Mert nagyon szeretik önt. Nagyon. Tehát ez egy dolog, hogy keménykezű. Lehet kommandántét én találtam ki, nehogy elhiggye. Jó? Most ha bementem, megmondtam volna. Kamusztam végig, nem járok pszichológushoz, jól vagyok, köszönöm. De... Remélem, hogy... Gondoltam, hogy megviccelem ezzel, mert azt mondták, hogy olyan ritka, kemény asszony, aki azért oda tudott vágni, ha kellett, de hát az élet az ilyen. Dolgozol, nem dolgozol, kell, nem kell, teszem el. Igen. Nincs ezzel semmi baj egyébként, azt gondolom, amíg igazságosan zajlik minden. Hát remélem, Julika nem bánja azt, hogy egy kicsit bezavartam a reggelbe. Szeretetből van egyébként az egész. Andrea és Erika szerették volna meglepni. Az egész sztorit én találtam ki nyilvánvalóan, úgyhogy nem kell rájuk haragudni, de gondoltam, hogy talán így egy kicsit érdekesebbé tudom tenni a reggelét. Jó.
Köszönöm. Nem haragszik, Julika? Nem. Tudjuk, hogy maga egy nagyon-nagyon rendes, fantasztikus asszony, úgyhogy további szép napot, és a Köszönöm, City Rádió viszont. reggeli ébresztőjéből akkor most üdvözöljük mi is. Köszi, viszlát. Viszlát! Igen, Halló, Julika? igen. Jó